A folyamatos drágulás miatt a magyar vásárlók egyre árérzékenyebbek, mivel az elmúlt hónapokban is rengeteg élelmiszer ára emelkedett meg az üzletekben. Itt a zöldségek nem is ment föl annyival az ára, mint a sajtok, meg a szóval egyéb, akár még a húsok is. Itt a zöldségek nem drágábbak, olyan nagyon sokkal, mint egyéb élelmiszer, és szeretem a piacot, de paprikát és paradicsomot is én ilyenkor nem. 460 forint. A paradicsom az még hagyján, uram, de hogy egy karfiol 500 forint, vagy karalábé 500 forint, meg 400 forint legyen, meg a paprika 3000, hát szóval elképesztőek az árak, de nem csak a piacon, mindenhol. A fürtős paradicsom kilójáért 1000 forinttal kell többet fizetni. A paradicsom az 2000 meg 2200 kilója. Brutális ár. Tehát ugyanaz, mint a tévépaprika, az is 2000 meg 2000 meg így vannak. A béremelések, a rezsiköltségek és a termelők költségeinek növekedése a kereskedőket áremelésre sarkalja, amit beépítenek a termék árába. Úgy gondolom, hogy a magas energiaárak, tehát ha Magyarországon termelik, akkor erre fűteni kell. Ha importról beszélünk, akkor meg hát a közlekedtetni kell ezt, ide kell szállítani ezeket a termékeket, és ugye hát a üzemanyag árak azok magasabbak, mint korábban, illetve hát nem tudom melyik országból, ha Európán belül, unión belüli országból jön ez a termék, déli országokból, akkor véletlenül ott is az energiaárak közé játszanak a magas árban. Hát a vető meg egyértelműen, és ugye mi műtrágyát nem használunk, csak marha trágyát, annak az ára az változatlan, azt is már be kell szerezni, és egyre nehezebb, kevés a szarvas marha tartó gazda, akitől be tudjuk szerezni, illetve hát tőzek keverékbe, ami itt éppen látszik mögöttem, tesszük, ez zsákos, és ennek egy 30%-kal megdrágult az ára, és a vetőmagoknál is van egy 20-30%-os áremelkedés. A kezemben tartok, ez egy szaporító ládában, ebben 200 darab mag lett elvetve 3 héttel ezelőtt, és akkor most, amit az imént mutattam, abban a pohárban lesz ez kitűzdelve. Ma, holnap, holnap után, tehát most ez a munkák zajlanak. Mi a palántnevelésre fűtünk, ezt tűzifával oldjuk meg, hát nyilván ez is drágább lett, mint ezt mindenki tapasztalhatja. Aztán, hogy ezeket az ár emelkedéseket tudjuk érvényesíteni majd a fogyasztók fele, nem áll szándékunkban ilyet tenni, de hogy jövőre is tudjunk meg azután is termelni, akkor előbb-utóbb be kell építenünk az árakba is. Ameddig megveszik az emberek, mert Magyarországon azért a hús az fontos, a kenyér is fontos, a tészta, a zöldség, gyümölcs az sajnos néha az árak miatt is, de az inkább csak kiegészítőként szerepel a lakosság étlapján. Ezen a területen az elszabaduló árak miatt a gazdasági versenyhivatal hatósági eljárást indított.